Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. Ma lesz egy kedves vendégünk is, meghívtam egy magyar mint idegen nyelvtanár barátnőmet, Lénát, egy kis beszélgetésre. Léna kislánya ebben az évben kezdi az iskolát, és erről fogunk beszélgetni, hogy ezt a változást hogy éli meg anyaként, illetve nagyon sokat fog mesélni arról, hogy hogy működik a magyar iskolarendszer, mikortól mehet valaki iskolába, hogy működik a felvételi, mi alapján választanak iskolát, és miket kell beszerezni iskolakezdés előtt. Kicsit arról is beszélünk, hogy mi változott ahhoz képest, amikor mi jártunk iskolába, de hát nem sok minden. Na, kezdjük is! This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSisi. Na, nagyon örülök, hogy itt vagy velem, és elfogadtad a meghívásomat. Az lenne hozzád az első kérdésem, hogy anyaként hogy éled meg, hogy a gyerekek most már iskolába mennek, mert azért ez egy óriási változás, gondolom. Fantasztikusan, iszonyú jó. Tényleg, de nagyon jó. Tehát az Olivia megy most iskolában, nekem ő a nagyobbik, ő a 7 évesen, és az Alex még óvodában marad egy évet, mert szerintem ő neki még így kell egy stabil egy óvis év, úgyhogy neki így alakult, és én iszonyúan vártam már szerintem babakorútól kezdve, hogy végre iskolások legyenek, és délután együtt tanuljunk. Nem tudom, hogy lehet, hogy fordítva vagyok bekötve, de nekem nagyon-nagyon nehezen telt el ez a pici babakor, és tényleg nagyon vártam. A gyerek is nagyon várta már, tehát az Olivia is teljesen odáig volt, hogy ő most már nagy lány, és akkor neki most már nagylányosan kell viselkednie, meg szót fogadni, meg tényleg úgy intézni a kis szociális kapcsolatait, hogy nem oda megy és belerúg, hanem megbeszéli a másikkal, hogy mi a probléma. Szóval minden pozitívan alakul szerintem. Anyaként tényleg szerintem ez egy ilyen olyan időszaknak a kezdete, ami sokkal stabilabb, mint az óvoda. Mert az óvodában mindig betegek voltak. Tehát volt, hogy egymás után 5 hétig 3-szor elkapta egymás után a skarlátot, és akkor ott voltam 5 hétig. És azt hallottam, hogy az iskolában azért ez nem így működik, tehát ott sokkal jobb lesz a helyzet, úgyhogy ez az egyik ok, amiért nagyon vártam, a másik, amit mondtam, hogy tudok vele délután együtt tanulni, és akkor az ilyen anya-gyerek idő, tehát ez teljesen jó. Az pedig, hogy én még pluszban hogy élem meg, hát nem tudom, nem kell végre mindent fél évente meg pár havonta újra, nem kell újra tervezni mindent, meg nem kavar be semmi lényegében. Úgyhogy nekem nagyon-nagyon pozitív, annyi a negatívum, hogy rengeteg mindent kell vásárolni. Tehát én viszonylag későn kezdtem el így vásárolni tanszereket, meg ugye bútorokat. Mielőtt még belemegyünk ezekbe a részletekbe, hogy mit kell konkrétan csinálni, az jutott eszembe még, hogy gyorsan elmondanád egy pár mondatban, hogy működik Magyarországon, hogy hány éves korig kell óvodába járni, és mikortól számít iskola éretnek egy gyerek. Régebben úgy volt, hogy az óvónők döntötték el, hogy 6 év, mert ugye 6 éves korig kötelező, 3-tól 6 éves korig kötelező az óvodai ellátás, tehát hogy az óvodába kell menni 6 éves korig, és 6 éves kor után még maradhat a gyerek egy évet óvodában. De most már csak központilag lehet ezt kérvényezni, nagyon nyomós indokkal, és én nem tudom, hogy ki olvassa el ezt, de nekem konkrétan 2 oldalt, tehát 2 A4-es oldalt kellett írni, hogy elfogadják azt, hogy az Alexet szerintem jobb lenne még egy évig óvodában tartani. De Aha. 2 oldal, és akkor mellé még az óvónőnek a szakvélemény, a védőnői nem kell, tehát tehát védőnőtől nem kellett ilyen szakvélemény, de óvodapszichológustól, a, kitől kellett még gyógypedagógustól, tehát az már nem elég, hogyha az óvónő azt mondja, hogy Uh-huh. maradjon egy évet, mert ő ezt javasolja.
Na, ez szerintem változott, nem? Mert bár lehet, hogy én csak nem emlékszem, mert nem kellett ilyenekkel foglalkoznom, amikor 6 éves voltam, de erre emlékszem, hogy örült a család, hogy az óvónő azt mondta, hogy iskolaérett vagyok, mehetek 6 évesen iskolába, és ennyi volt. Én nem emlékszem pszichológusra, meg így gyógypedagógusra, meg védőnőre se, de az talán volt. Az volt nekünk is. Uh-huh. Igen, ez változott, és ráadásul az elmúlt néhány évben változott meg ez, és azért is macerás, meg azért problémás, mert nagyon sokan kerülnek be úgy mostanában az iskolába, tehát első osztályba, hogy nem iskolaéretek, de rengetegen. És ráadásul egy osztályban körülbelül hát ilyen 30-32 fő van, ami Akkor az se változott. nem változott sokat, igen, de nagyon sok az SNI-s gyerek, ugye a Uh-huh. speciális nevelési igényű gyerek, és egy-egy ilyen gyerek, hogyha tényleg súlyos állapotban van, mert azért nem mindenki van súlyos állapotban, valaki diszlexiás, diszkalkuliás, stb. Tehát szétverhet az egész osztályt, azért robotában is láttunk egy-két csoportban olyat, akik így, hú, hát el Mármint is nem az óvónőknek, tehát ugye SNI-sek. konkrétan? Tehát, hogy fizikailag Igen, megver másokat? Ezt így értetted? Vagy hogy igen, tönkretette igen, a... fizikailag Ó, bánt oké. másokat, és jelezni lehet a Aha. szülők ezt óvodában, de hát Kösz, tök jó. a szülő meg vagy elviszi a nevelési tanácsadóhoz, már valami, nem tudom, hogy hívják, valami, ennek is más neve van, vagy pedig nem viszi. Hú, de bonyolult Tehát lett ez is szülőnek lenni. nagyon kellemetlen ilyen szempontból. Aha. Úgyhogy igen, és akkor 7 éves korban pedig már kötelező, tehát ott már mindenképpen kell menni iskolába. Uh-huh. És akkor nagyon a mókuskerék, amit mi is ismerünk. Uh-huh. És azt hogy döntitek el, hogy melyik iskolába megy? Az ők... Nem nagyon van döntési lehetőség, tehát Uh-huh. most már, ha azt nézem, hogy itt nálunk a 16. kerületben milyen lehetőségek voltak ebben a periódusban, vagy ebben itt a tanév végén, hát ugye körzetes iskolák vannak, és nagyon érdekes, mert most volt egy diákom nekem is, akit beírattak a 13. kerületbe mm, mi ez a körzetes iskolájába, és mindenhol máshonnan, tehát mindenhonnan máshonnan elutasították Uh-huh. a felvételt, mert nem volt körzetes. És Tehát ugyanez, akkor meg lehet próbálni, csak nincs rá sok igen, esély. és, Aha. és most már ellenőrzik is, mert a nagyobb nevű iskolák, amelyekbe nehéz bejutni, elsősként is, tehát általános iskola elsőbe, szoktak trükközni a szülők, és erre rájöttek, ugye, az állam Hm, rájött, és hogy? elkezdték ellenőrizni. Tehát úgy néz ki az egész, hogy ha van bejelentett lakcíme annak az adott családnak, akkor természetesen a körzetes iskola lehet így a legjobb iskola. De mivel rájöttek, hogy nagyon sokan trükköznek, hogy bejelentik magukat ismerőshez, de nem ott laknak, Mm. viszont így megvan az esélyük, hogy abba az iskolába, akár a legjobb iskolák általános iskolai részébe járhassanak. Na, szóval, hogy ez a trükközés része, és most úgy néz ki, hogy aki ezt megpróbálja, annak legalább fél évvel előre be kell jelentkeznie. Tehát ellenőrzik a védőnőt, hogy tehát oda jár-e az adott gyerek védőnőhöz, mikortól van bejelentett lakcíme oda, úgyhogy óvatosan minden Mm. diákodnak, aki anyuka, hogy hol meg mint keresnek iskolát, meg hogyan próbálják ezt így kibekkelni. Igen, szóval nagyon sok mindent néznek, és mindenképpen csak a körzetes iskolába kerülhet be, kivéve ha fizetős. Tehát most csak az állami iskoláról beszélek, de ami fizetős iskola, oda felvételi van. Tehát ami nekünk körzetes, annak nagyon-nagyon rossz híre van, úgyhogy nem nevesítem, meg nem mondom, hogy melyik iskola, de nagyon jól tudtam, hogy az egyik tanítónő nagyon nem szereti a fiúkat, és mivel az Olivia meg az Alex is félig kínaiak, ezért több, mint valószínű, hogy őket sem feltétlenül, tehát az Oliviát sem feltétlenül szerette volna, attól függetlenül, hogy lány, mert Magyarországon nagyon sokszor hallottam. Nem mindenkitől persze, tehát most ilyen bizonyos És általánosítás. szituációban, igen, tehát nem általánosítok, de hogy nagyon sokszor hallottam vissza, hogy, hogy miért lett félvér, miért mentem hozzá egy kínaihoz,
Közük van hozzá, Jézusom. Ez így van, viszont tehát én így elvesztettem egy nagyon jó barátnőmet is, mert hogy Nem ők is mondod úgy gondolták, komolyan. igen, mert hogy ők is úgy gondolták, hogy egy magyarnak magyarral, egy kínainak kínaival kell összeházasodnia, és Amúgy, most, hogy ezt mondod, eszembe jutott egy komment, tehát nem volt sok, de egyet kaptam egyszer egy magyartól, hogy kb. Mit képzelek magamról, hogy egy mexikóihoz mentem hozzá. És így néztem, hogy tessék, ez nem ugyanez így a működik. igen, hasonló problémába ütköztem, ráadásul nálunk gyerekek is vannak, úgyhogy Igen, nagyon-nagyon érdekes volt, és utána onnantól kezdve nem nagyon találtunk közös hangot, próbálkozunk, de nem nagyon. sajnálom. Nagyon sajnálom. Hát ez van, a gyerekeim az elsők, nem mások, úgyhogy Hát meg ezen fennakadni, soha nem fogom megérteni, hogy ez miért nem teljesen mindegy. Miért téma egyáltalán. fogalmam sincs, őszintén nem tudom. Mert annyira furcsa egyáltalán a gondolata is. Tehát az is furcsa, azon is elgondolkodom például, amikor megnéznek minket utcán. Sétálok a két gyerekemmel, és nagyon sokszor babysitternek néztek, és rá is kérdeztek, tehát oda jönnek, hogy szia, te babysitter vagy? Válasz gyerekeket? Hogy mi ez Jézusom. a rájuk? És így, amikor megszól a gyerek, hogy anya, ki ez a néni, vagy bár? Akkor úgy meglepődnek, hogy jó, ez te gyereked? Igen. Úgyhogy nagyon Hihetetlen. Ja, nem, remélem, hogy ez a tanárnő azért normális lesz, és másik akkor... iskolát választottunk. Másik iskolát Ja! választottunk, tehát ebből jött, hogy mi oda nem, Uh-huh. de bocsánat, közben megjött a macska. Hello! És mi választottunk, képzeld el, nem vagyunk vallásosak, de egy nagyon jó nevű egyházi iskola. Uh-huh. Oliviát nagyon érdekli a hittan, meg a mindenféle bibliai történetek, és nekem az De volt a aranyos. feltétel, bocsánat, bocsánat. Tehát nekem az volt a feltételem, meg ami tehát ami nekem fontos volt, hogy a bibliai történeteket hogy van külön bibliaóra, de akkor beszéljenek róla általánosságban, mert hogy az európai irodalomban nem tudod kikerülni Mhm. a bibliai történeteket, tehát nagyon sok utalás van rá, és nem baj, hogyha érti, meg tud rá így visszahivatkozni. Úgyhogy egy ilyen iskolába, egy fizetős iskolába vették föl, és nagyon érdekelték az állatok, meg minden ilyesmi, és ő mindenképpen a természettudományi tagozatra akart járni, úgyhogy Egyen oda meg. bekerült. Kis tudós életem. Igen. Azt mondta, anya, én vagy fizikus leszek, vagy nem kutató, nem így mondod? Ja, állatorvos, igen, állatorvos vagy fizikus nő. No, nagyon ambiciózus. Anya kettő. Te mit mondtál, mikor kicsi voltál, emlékszel? Hogy mi Én leszel, ha nagy királylány. leszel? Királylány. Királylány? Na, így is lett. Nem így lett? Hát nem. Úgyhogy egyértelmű volt. Mi leszel, ha nagy leszel? Királylány. Ennyi. Legjobb válasz. Legjobb válasz. És te? Fú, arra emlékszem, hogy író akartam lenni egy időben. Mm, meg egy időben mindig azt játszottam, hogy kém vagyok, mert volt egy ilyen film, Harriet a kém, nem tudom, hogy valaki, hogy láttátok-e? Nagyon régi, ilyen gyerekfilm. Úgyhogy jaj, meg a kémkölykök, a Spy Kids, azt is imádtam, szóval évekig azt játszottam, hogy kém voltam. Egy kém és író, ja. Zseniális. Melyik jött be belőle? A kém. Yes, yes, yes. Na, de kanyarodjunk vissza a témához kicsit, hogy akkor megvan az iskola. Még egyébként eszembe jutott egy érdekes kérdés, hogy a felvételi hogy működik? Mit kell bizonyítania egy 6 évesnek, hogy mire képes, hogy felvegyék az iskolába? Mindenhol más. Nincsen Aha. egy egységes felvételi, hogyha olyan iskolába szeretnének menni, hanem tényleg minden iskolában más. Nálunk egy órát töltöttek a gyerekekkel, ilyen csoportokra voltak beosztva, és amíg a gyerekek bent voltak, tornáztak, foglalkozásokon vettek részt, és megnézték, hogy mennyire tud figyelni, mennyire tud megülni a fenekén, mennyire figyel a történetekre, mert ugye volt olyan, hogy felolvastak egy mesét, és akkor válaszolgatni kellett, szövegértés. Szóval válaszolni kellett a szöveggel kapcsolatban kérdésekre,
meg nem tudom, össze-vissza futottak, ennyit hallottam kintről, és addig meg velünk beszélgettek, tehát, hogy miért ide jelentkeztek, mert az igazgató, meg néhány tanár velünk beszélgettek így külön-külön, és megkérdezték, hogy miért ide jelentkeztünk, milyen tagozatra szeretnénk, tudjuk-e, hogy ez vallásos iskola, tudjuk-e, hogy a dress code az mondjuk ilyen Harry Potter meg egyebeket nem enged meg. Mondtam, én pedig annyit mondtam nekik, hogy oké, nem fog Harry Potteres cuccokba jönni a gyerek, de azt ugye tudják, hogy el fogja olvasni, és Disneyt is fog nézni. És mondták, hogy jó, hát nem arról szól, és akkor úgy közben megtam, hogy oké, és egyébként félig kínaiak, tehát a kulturális örökségét nem fogom megfosztani, amiben vannak szellemek is, meg mindenféle, tehát azért ezek a mitológiai, meg mindenféle kínai mitológia, meg hasonlók, tehát hogy ezek Persze. sok mindent magukba foglalnak, és mondták, hogy persze, hogy semmi, csak hogy az iskolában ne az legyen, hogy Harry Pottereset játszanak, meg hasonlók. Mindegy, nem mondok semmit, más téma. Sok kérdésem van, de majd egy másik epizódban felteszem. Jó. De akkor egy kicsit tesztelték őket, hogy mennyire tudnak figyelni, meg szövegértés, Mhm. tessék, ilyesmik. Igen. És, és akkor szerintem rátérhetünk a készülődés részére, és már egy kicsit meséltél arról, hogy mennyi mindent kell vásárolni augusztus végén, vagy hát közepén gondolom már ö, Mhm. elkezdi mindenki. Bútorokat, írószereket, mindenfélét, ez hogy néz ki? Mi az, miket vettetek, mi az, ami kötelező, amit kértek az iskolában például? Mhm. Én számítottam rá, hogy mivel fizetős iskola, meg nem állami, ezért valószínűleg több minden fog kelleni, ilyen speciális eszközök, vagy bármi hasonló, de úgy voltam vele, hogy ez is oké, csak legyen biztos jó helyen a gyerekem, és minden rendben legyen vele, úgyhogy kaptunk a szülői értekezleten még nyár elején egy hosszú listát, hát egy így tömör A4-es oldal, külön szedve, hogy milyen ceruza kell, milyen papírok, tehát a kartonpapír, a színes fénymásoló papír, az origami papír, a félfamentes papír. Tényleg. Jó, ezt egyébként Léna elküldte nekem, küldött egy képet róla, mielőtt találkoztunk, és nagyon nosztalgikus volt olvasni, mert rengeteg minden teljesen ugyanaz volt, mint amikor hát én mentem iskolába 6 évesen, ami nem tudok számolni hány éve volt, de nagyon sok éve. és, és volt, ami így megdobogtatta a szívemet, hogy még mindig kell, mi a neve? Számoló pálcika, Meg meg postairon. postairon, igen, az, amitől majdnem bekönnyeztem. Szép emlékek visszajöttek. Meg az a csíptetős, a sarkaiban csíptetős rajztábla. Jaj, tényleg, Még tényleg. mindig. Aha. Meg a Meg ez dobókocka, amiben vannak kis színes korongok, amivel azt a számolást gyakorolják, ugye? Uh-huh. valamit, igen, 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 tehát nagyon sokféle matek eszköz kell, meg ilyen számoló, um, mi az? Ilyen pálcikák, és mindenféle méretben vannak, és akkor mindegyik más értéket képvisel, és abból kellett egy szettet, van már nekünk, nem volt még az új dolog, a mesefüzet. A mesefüzet minden, tehát 1-től 4. osztályig van. Uh-huh. Az egyik oldala csíkos, vagy csíkos, vonalas, Vonalas? Aha. vonalas, a másik pedig sima, tehát oda rajzolnak, úgyhogy mesefüzetük Na, is van már. Nagyon durva. ez nem volt, nem emlékszem erre. Ja. Nem, nem, meg egyelőre még nem kell leckefüzet, mert nem kell írniuk, de hát azt megláttam a Pirex papírban, és így elolvadtam. Meséld el Mindig a kedves hallgatóknak, hogy mi az a leckefüzet. a leckefüzet az egy olyan speciális füzet, amiben a házi feladatot írjuk fel, és be van osztva, hogy hétfő, kedd, szerda, csütörtök, péntek. És minden órát oda fel tud a gyerek írni, vagy hát a szülő fel tud neki írni, és mellé kell írni az adott sávba, hogy mi volt a lecke. De a helyzet az, hogy most már krétarendszert használnak a tanárok, és online jön minden házi feladat. Úgyhogy Annyira durva.
Mhm. Úgyhogy kb. Ilyen Neptun. Neptun 2, csak piciben. Úgyhogy Igen, a nem. Neptun az az, amit az egyetemen használnak, online rendszer, ahol fel tudod venni az óráidat, ahova írják a jegyeidet, és az iskolában, általános iskolában, meg gimnáziumban is ugye a Kréta nevezetű online rendszer van, ami Nekem ugyanez. Uh-huh. igen, de nem is tudom, hogy mikor vezették be pontosan, mert 14-15-ben, amikor még általános iskolában tanítottam, akkor nem volt még, nekünk így naplót Uh-huh. kellett vinni minden órára, naplót kitöltöttük kézzel, meg Uh-huh. a Ellenőrző füzet. foglalkozás. Az, úristen. Uh-huh. Igen, tehát az ellenőrzők, ugyanez, és akkor mindent így aláírunk, meg hasonlók, úgyhogy minden volt ott. De most már nincsen, úgyhogy most már bármikor Uh-huh. megnézhetik a szülők a jegyeket a Kréta rendszerben, tényleg minden online van szinte. Nem Jó lehet az csalni. ebéd. Így van. Pedig milyen jó volt, amikor Tényleg jó volt. elvesztettük az ellenőrzőnket. Tudod, amikor bekerült a matek egyes, és akkor elfelejtettem hazahozni az Ja, ellenőrzőt. persze. Meg mindenki gyakorolta otthon anyukájának az aláírását, mert úgy volt az ellenőrző füzetben, hogy ott volt a jegy, és mellette volt egy kis rubrika, hogy a szülőnek ott kell aláírnia, hogy ő látta, hogy te ezt a jegyet kaptad, és akkor persze, hogy ha rossz jegyet kapszunk, akkor aláhamisítottuk, és nem mutattuk meg. Így Régi van. szép idők. Igen. Na, szóval, hogy egy hosszú listát kaptunk még nyár elején, és onnantól kezdve bármikor megvásárolhattuk ezeket a dolgokat, de általában én úgy tapasztaltam, hogy augusztus második felében a különböző szupermarketekben, mint ilyen Auchanban, Tesco-ban, meg tényleg mindenhol elkezdenek akciózni. Úgyhogy aki vásárolni szeretne ilyen papírírószert, szerintem augusztus második felében a legészszerűbb. Na, és még egy utolsó kérdésem lenne, hogy mikor kezdődik az iskola? Szeptember 2 a Uh-huh. gyerekeknek, úgyhogy szeptember másodikán Ez hétfő. évnyitó, Uh-huh. igen, nekem meg a PHD szeptember közepe. Úgyhogy Aha. jók lesz, hogy mind a ketten kezdjük az iskolát. Yay! Szóval akkor a Yeah! suli az mindig az első hétfő gyakorlatilag szeptemberben. Uh-huh. Igen. Ha úgy jön ki, hogy péntek, akkor az már csak évnyitó. Néhány Uh-huh. osztályfőnök óra szintén, és akkor hétfőn kezdődik rendesen a Uh-huh. suli. Erre Aha, már egy értem kis, az elmúlt években. aha, az évnyitó az ilyen kis ceremónia, ahova szép ruhába kell menni, és ott kell állni, és végig kell hallgatni minden nagyon unalmas beszédet, meg verset, és szerintem ennyi, és aztán az osztályfőnöki órákon, meg adminisztrációban szerintem, hogy milyen tankönyvek kellenek, meg ilyesmi, nem? Igen, meg oda is adják a gyerekeknek a tankönyveket. Uh-huh. Úgyhogy ez is úgy van, azt hiszem, hogy állami iskolákban, hogy akiknél 3 gyerek van egy családban, nekik ingyenes a tankönyv, meg az ebéd is, tehát ugye 3 gyerektől számít nagy családnak egy itt élő család, akár magyar család, akár külföldi, és, és 1-2 gyereknél viszont fizetős minden. Tehát ott Uh-huh. nincsen kedvezmény, ha jól tudom. Talán valami fizetés alapján még nézhetik esetleg, a szülők fizetés alapján, hogyha ez Aha. hasznos. Igen, valami ilyesmi nekem is rémlik egyébként, ez szerintem talán nem változott. Igen. Na, hát nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél és megosztottad a tapasztalataidat. Nagyon érdekes volt hallgatni, ö, meg nosztalgikus, főleg, hogy pár dolog azért nem változott. Nagyon örülök, hogy a cica is itt volt, és Zseto. benézett hozzánk egy kicsit, és emelte a podcast minőségét. Úgyhogy Én köszi is még köszönöm, hogy egyszer. meghívtál. Köszönöm szépen. Nektek pedig köszönjük, hogy meghallgattatok. Sziasztok! Sziasztok!